Na, sziasztok srácok! És ebben a mai videóban hát megnézhetitek, hogy mi lesz 7 megabit 42 startup. Szerintem kezdjünk a startupokkal. Hát nem miért ne? Kezdjünk is bele. Hát várható volt ez is, de figyelj, lesz Lego. Hát nem biztos. Mondom, de itt nem kell nagyon örülni, de hogy a clan kell örülni, meg ilyenek. Hát Draco Sero. Mi van, Draco? Ezt nem hiszem el. Draco, érted? Mi van, Draco? Mi van veled? Ott is van. Nem tudom, miért nem örülök ennek jobban. De belül, figyeljetek. Nagyon örülök ennek amúgy. Most. Nem is értem. Ez mi volt? Srácok. Mondtam, hogy lesz Lego. Ilyen mítikek. Amiből jön egy ilyen. Meg megint miszők. Mi van? Mi történik ezzel a Brawl Stars-szal? Mi? Mi történik? Ott van Charlie. Mi a jó? Benne történik a Brawl Stars-szal. Remélem nektek is ekkora lákotok van. Mint nekem. Meg a barátaimnak is. Mindjárt kezdődik az iskola. És ezért még kihasználom. Megimítik. Na, azért mondom, hogy most már Epic az első Epic. Hát szerintem mindjárt vége, aki számolja, azt szerintem jobban tudja, mint én. De nagyon... Hát mi? Már megimítik. Na azért most már megimítik, ezt nem hiszem el. Hát most meg egy gadget a Eve-re. Ezt nem hiszem el. Teszem. Vagy 5 ujjas power, mert? Hát ez nem volt 5 ujjas, de most az lesz. Nem, akkor 4 ujjas, de 500 coin se rossz. Szerintem ilyen 5 startup és vége. De ott lesznek még a megaboxok. Úgyhogy arról köszönöm, nem? Mindjárt jövök. Játszunk egy kicsit Draco-val. Nem. És a megaboxok. Adjátok az erőt. Légy szíves. Hát 3 item. Nagyon jó. Eddig nagyon jól halad. 4. Mit csinálunk? De kapjuk a gemeket. Hát ez mi? Ilyen bének vagyunk. Mindjárt jövök. Most már azért mondom, hogy villogjon is valami. Ne csak kapjuk a rosszakat. Mindjárt jövök. Haló? Léci, az villog. Hát az. Hát van jobb skinem rá. Sziasztok! Amúgy nem. Mi van? 16 item. Gyere rá, Rico skin! Gyere, gyere! Tizenhat item. Ott a Rico skin. Csak várni kellett rá. 500 kredit! Hát ez ennyi volt. De jövök, megyek a vincékkel megyek. És a Sandy is mindjárt kigyűlik. Az, hogy itt... Most mi történt?
Húzzuk fel őket 9-esre. Így jó lesz. Melyik a jobb? Hát biztos ez. Hát itt meg... Nem tudom, veszünk egyet. Tök mindegy. Hát meg a pajzsosat meg veszünk neki. És a Drakóval is. Azt is legalább ilyen... Hát ezt most csak 8-asra. Ez jobb, azt tudom. Meg rá is jön pajzsosa. Hát, ha be tudok, hát most... Beírjam. Sztár. Létszik knockout. Ez durva. Na mi van? Kinek van? Na mindegy, menjünk, mert tényleg. Erre nincs jó skin nagyon. Menjünk már, haló! Meg kell nyerni. Csalival még egyszer se játszottam, de most már fogok. Úgy érzem. És aztán, srácok, lesz még egy videó. Kisakk. Hát nem volt olyan jó ötlet. De ott mit csinálunk? Először játszok a Charlie-val, úgyhogy ne rám hagyjátok ezt az egészet. Hú, de laggolok. Hát nagyon jó. Tehát köszi srácok, hogy rám hagyjátok, úgyhogy laggolok. Very nice. Nagyon nice. Itt a poli. Túl laggolok, hogy igaziból tök mindegy hova dobom. Na várja, valami olyat tud ez, hogy így. De ne rám hagyjátok már ezt az egészet. Hát miért rám? Srácok, komolyan rám hagyják, de hát nekem olyan jó. Azt sem tudom, hogy kell játszani ezzel. Hát akkor váltsa egyet, Vince. Így jobbak vagyunk? Nem jó. Most csak azért kaptuk ki, mert elsiették. És váltottak. Miért kellett váltani? Hát egy mítikes, hát nagyon jó. Aha. Spike-ocskám. Már megint rám hagyják. Az mit tud? Nagyon sokat, nem? Köszönöm szépen, hogy rám hagyják. Tényleg mutja, aztán nyerik, meg akkor még egy lesz. Egy kért megint.
Nézzünk, de itt lesznek. Ott van. Szép nyomad. Muszáj rám hagyni. Nem! Nem fogsz kijönni egy hamar, barátocskám. Ott van. Na mi van veled? Most játszok először Charlie-val. Ja, másodjára. És mi van? Lehozom 2v1-et? Mi? Ne ugorra te! Te vagy mázni volt. Kimutattam Drákot meg Charlie-t. Most gondoljunk bele. Azt megöli. Én persze nem. Ugorja. És megöli, érted? És... Hát ez a Vince. Még egyet játszunk, de... Ezzel minut szólnak, csak rám hagyják. Tőle mehetünk. Na, aztán. Figyelj, a Piper ezen a szélén fog jönni. Hát, nem tud, de akkor oda, ahova megyek, és itt fog snipergatni. Én mondtam! Hát, de 3v1-be biztos lehozom. 100%. Azt nem már meg. Menjetek ti pókok. Itt menőzök a... Jánosi... Jobb a Rikóval. Ezt mondom. Egy 3v1-be kéne valahogy lehoznom. Tudtam, hogy ödöm. Számítottam rá. Köszi! De nem? Jó. Rászok. Hogyha tetszett, dobjatok rá egy lájkot, meg amúgy is. És mindjárt jött egy kis akont is. Úgyhogy srácok. Kinyitottuk Drákot. Meg Charlie-t. Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó. A Drakonnak nem nagyon örültem, nem tudom miért. Na mindegy. De sziasztok!